A Magyar Vidékországos 56-os szervezet, az 56-os Forradalom és Szabadságharc Emlékéért Alapítvány és a Szovjetunióban volt magyar politikai rabok és kényszermunkások szervezete hagyományosan a Veszprém vármegyei rendőrfőkapitányság épületében elhelyezett emléktáblánál tartott megemlékezést a nemzeti ünnepen. 1956 hősei joggal várnák el, hogy megvédjük határainkat, kultúránkat és magyarságunkat. Erről is szólt ünnepi beszédében Kós Csaba. A Szórakész felügyelőbizottságának elnöke azt is hangsúlyozta, a szabadságért minden nemzedéknek újra és újra meg kell küzdenie. Áldottak a gyerekek, kik búgó csigáikat a sarokba téve rohantak tankok ellen. Ernesto Pinto dal azokról, akiket a Holnap megkoszorúz című versét Pintér Zsejke Ida, a Csopaki Református Általános Iskola 7. osztályos tanulója szavalta el a rendőrségi épület aulájában. Magyarország 1956-ban összefogott a megszállók és az elnyomás ellen. Az összefogás ereje olyan nagy volt, hogy megrengette a kommunista diktatúrát, fogalmazott beszédében a Szovjetunióban volt magyar politikai rabok és kényszermunkások szervezete felügyelőbizottságának elnöke. Kós Csaba azt is hangsúlyozta, számunkra a szabadság nem a szüleinktől kapott örökség, a szabadságért minden nemzedéknek újra és újra meg kell küzdenie. Nem vették figyelembe, hogy a magyar a szabadságharc népe, amely mindig csak a szabadság rendjében érzi jól magát, és soha nem viselte el szabadságának semmilyen korlátozását. Ennek ellenére azt hitték, hogy egy rettegésben tartott néppel bármit megtehetnek. A magyarok hite a szabadságban azonban erősebb volt a félelemnél. A történelem már sokszor bebizonyította, hogy a magyar nép különleges erővel és hittel bír, ha kell, lerombolja a falakat, megállítja az elnyomókat. A magyar nemzet 1000 év alatt megtanulta, hogy a szabadságról, a hazáról nem elég csak beszélni. A szabadságért, a hazáért harcolni kell a háborúban, és tenni kell a békés hétköznapokban is. Kós Csaba beszédében kiemelte azt is, nem állhatunk tétlenül most sem, hiszen 56 hősei joggal várnák el azt, hogy megvédjük határainkat, kultúránkat és magyarságunkat. A megemlékezés végén koszorúk és virágok kerültek a rendőrségi épületben elhelyezett emléktáblához. Veszprém városa nevében Halmai Gábor önkormányzati képviselő tanácsnok koszorúzott, de elhelyezték az emlékezés koszorúit az 56-os szervezetek, a Szórakész, a Veszprém vármegyei rendőrfőkapitányság, a Munkástanácsok vármegyei szövetsége, valamint a politikai pártok megjelent képviselői is.